Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Minap tárgyaltam egy kedves régi ismerősömmel, aki nagyon jót kérdezett. Nem biztos, hogy mindenki számára világos, hogy a digitál csomagok azok hogyan indulnak el, milyen szinten lehet őket elindítani, és így tovább. Hát attól függetlenül, hogy nagyjából úgy működnek, mint a rendes alapcsomagok, tehát a szintek és a százalékok azok ugyanazok. Ettől függetlenül nem lehet bármilyen szinten elkezdeni, minden digitális csomag a legalsó szinten kezd. Hogyha neked esetleg több tőkéd van rá, nem tudod azt megtenni, hogy a te digitális csomagod már egyből a pro vagy a business szinten induljon. Mindenkinek a start szintről fog indulni, mindenkinek csak 125 wattot fog tartalmazni a csomagja, és akik egy időbe veszik, azoknak ugyanakkora eséllyel és ugyanakkora növekedéssel fog a csapat és a napelem kapacitás nőni. Tehát, hogyha esetleg több tőkéd van, akkor azt tudod megtenni, hogy egyszerre több digitális csomagot veszel, de mindegyik digitális csomagod ugyanúgy a start szintről fog elindulni, és ugyanúgy nagyon lassan fog az elején beindulni, tényleg nagyon-nagyon lassan, az első egy évre, ezért is találta ki egy cég, hogy nem lehet megállítani. Viszont, hogyha már egy bizonyos szintet elér, onnantól kezdve már exponenciálisan fog nőni. Tehát érdemes megvárni azt a szintet, amikor már tényleg egy business szintet, vagy akár a 20-20-as szintet, ezzel hosszú távon kell gondolkodni. Tehát olyan vegye, aki képes több évet is várni arra, hogy az aranytojástjuk elkezdjen tojni. Hogyha te 1, 1,5, 2 éves viszonylatban gondolkozol, akkor a tokeneket javaslom inkább. A tokeneknek is megvan a saját előnye, és megvan a saját hátránya. Az előnye az, most az SDBN 2-es tokenről beszélek, hogy az 1,5 év múlva már fizet, 1,5 év múlvától minden hónapban fizet, most az ajándék tokenek már ugye fél év múlva fizetnek, viszont a 1,5 év után megállítódik a tokenben foglalt digitális csomagod, ami azt jelenti, hogy már nem fog magasabb szintet lépni. Hogyha ne adj Isten, 1,5 év múlva neked ott tartanak azok a tokeneid, amelyeknek a digitális csomagjai megállítódnak, akkor hiába lépett volna föl egy következő szintet, mondjuk a következő hónapban azok a tokenek, azok ott kikapcsoltak, nincs több szintlépés, csak gyarapodás, 20%-os visszaforgatás van. Ezzel szemben a digitális csomagod, hogyha látod, hogy a következő hónapban, mondjuk a következő token bevonásnál hatalmas szintet fog ugrani, akkor azt ugye természetesen megvárod, és maximum utána állítod meg a csomagodat. Onnantól kezdve már azt a bizonyos azon a bizonyos szinten ki fogja tudni maxolni a kifizetési maximumot, csak idő kérdése. Viszont a token, hogyha egyszer már megállítottad, onnantól kezdve már nem fog szintet lépni. Jó, tehát ezt mind ennek tudatába kell vásárolni. Mondom, a legjobb az, hogyha mindenkinek minden portfólióból van, természetesen ahogy a pénztárcája engedi. Nem győzöm hangsúlyozni az alapfában lévő üzleti jogok fontosságát. A legtöbb ember úgy gondolkodik, hogy ő biztos, hogy nem fog csapatot építeni, ő nem akar csapatot építeni, csak passzívan berakja a pénzt, és az majd egyszer dolgozik. Igen, így is lehet gondolkodni, de viszont a cég most olyan segítségeket adott, amelyek minden eddiginél jobban megkönnyítik a csapatépítést, a hálózatépítést, a közösségépítést. Hiszen a program neve közösségi naperőmű program. Az ereje a közösségben rejlik. A digitális csomag is úgy működik, mint egy alapcsomag, csak magától építi föl neked a közösségedet. Hogyha te egy picit foglalkozol azzal, hogy egy-két embernek elmondod, az is lehet, hogy a második vagy a harmadik ember egy olyan ember lesz,
akiről nem is gondoltad volna, hogy ő egy hatalmas nagy lendülettel nekiáll, és elkezd toborozni, csapatot építeni, és onnantól kezdve neked a csapatépítéssel már semmi dolgod. Szinte semmi dolgod. Ha kifogsz egy-két ilyen jó embert. Ha ne adj Isten nem, akkor lesz egy-két csapattagod, akiknek miután lejár a digitális csomagjuk, a te alapfádba fogják visszaforgatni azt a 10%-ot, amit a cég most ugye nagylelkűen felajánlott, úgymond a rendszert egy kicsit megváltoztatta, és ezáltal az alapfát is erősítik a lejárt digitál csomagok és a tokenek is. Szóval mindenképpen érdemes elgondolkodni akkor is az alapcsomagokon, hogyha te nem építesz csapatot. Sosem lehet tudni, mikor találkozol, mikor batlasz bele egy olyan emberbe, aki viszont igen. És hogyha ő te alattad van, akkor neked már nyert ügyed van. Persze mindenkit arra buzdítok, hogy foglalkozzon vele, ássa bele magát, tanuljon, higgyétek el, megéri a belefektetett energiát, és hosszú távon gondolkodunk. Van, aki ügyes, van, aki rögtön 1-2 hónapon belül olyan profitokat tud produkálni, hogy mindenkinek leesik az álla, de ritka az ilyen. Ritka az ilyen. Inkább hosszú távon kell gondolkodni. Nekem már például fél éve van üzleti jogom, van alattam már saját regisztráltjaim, azt hiszem, hogy olyan 8 ember körül, viszont a szponzor vonalamnak köszönhetően szintén olyan 8-10 ember van még ezeken kívül. Szóval igen, maga a szponzorod is biztos, hogy fog alád rakni embert, hogyha üzleti jogot vásárolsz. Nem utolsó sorban ugye lefoglalod a helyedet, tehát hogyha később jut eszedbe, hogy te mégiscsak csapatot építenél, lehet, hogy addigra, mire eszedbe jut, az egyik lábadon már van 10, 20, 30, 40, 50 ember. És akkor neked már elég csak a másik lábaddal foglalkoznod. Szóval így kell gondolkodni. Nagyban, jövőbe mutatóan, és egy kicsit globálisan. Ugyanis a közösség ereje, ebben rejlik az egész rendszer lényege, a Samaninak a lényege. Úgyhogy hajrá, közösségépítése fel, bármilyen kérdésetekre szívesen válaszolok. Ja tényleg, még sosem mondtam, hát lájkoljatok, meg iratkozzatok fel. Na, köszi szépen, ciao.